gyerekcipőknél is törekednek arra a gyártók, hogy divatosak és kényelmesek legyenek. Tetszik nekem ez a cipő, szép és kényelmes. 4,5 évesen 30 cipője van majdnem. Tehát az azt jelenti, hogy elég nagy lába lesz biztos, ugye egyébként a kislányomnak is, a Jankának is őrült nagy lába van, úgyhogy ez meg későbbiek során probléma lesz neki. Ezek olyan cipők, amikből ugye a talbetéteket mondjuk ki lehet cserélni. És a talbetétben van egy érdekesség, amit mindjárt meg tudod mutatni itt ennél a cipőnél, hogyha kiveszik ezt a talbetétet, ezt ugye cserélhetjük. Ugye valakinek valami egészségügyi probléma van már gyermekkorában, azt ki tudjuk cserélni, tud behelyezni egy másikat, viszont a talbetétnek a sarkánál van egy ilyen ütődés vagy ütésfelfogó rész, ami ugye biológiailag is és ugye anatómiailag is azt akarja és azt tartalmazza, hogy ha gyerekkorodban, nehogy Isten, rossz cipőt adnak a lábadra, akkor egész életedben, vagy életed végéig eltorzul, deformálódik a lábad. Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy tartós, rugalmas, jó minőségű bőrcipők legyenek a gyerekeken, és erre ne sajnáljuk a pénzt, mert egész életen át ugye fájos lábbal járkálhatunk az utcán. Pillanatokon belül el tud kopni, még egy ilyen nagyon jó cipő is, mint ez, amit fölpróbáltunk rá, illetve ami már a lábán van, azt fogjuk megvenni, mert nagyon masszívnak tűnnek ezek a cipők, és megtudtam, ez ilyen nagyon erős gumitalppal rendelkezik, az is fontos egyébként, hogy ne kopjon el olyan gyorsan. Nekem ezek kedvencem egyébként, ez a kis virágos dolog, ez egy csoda darab. És nézzétek meg, hogy abszolút mindenben ugye a kényelem, a praktikusság, hajlik, tehát nem merev, nem durva, tehát tökéletesen alkalmazkodik a bébi, vagy a tinédzser, vagy a gyerekeknek, minden korosztálynak megfelel a lábuk nagyságához, méretéhez. Ezek a kis cipők természetes alapanyagokból készültek, jó minőségűek, jól lehet hajlítani, így igazodik a gyerek lábához, és még könnyűek is, sőt a cipő órát sem lehet egy könnyen letaposni. Nem bőrből van ez a rész, hanem bőr és gumi, vagy éppen bőr és bőr kombinációjából áll a dolog, de sokkal rugalmasabb anyagból van, és jóval feljebb van technikai rakva, mert ugye így használjuk, ugye így torzol a lába, össze-vissza mászkál benne, tehát mindig ugye lábújhegyen járnak, vagy a kisbabák ugye próbálnak ugye járkálni, akkor mindig ugye lábújhegyen szeretnének menni, de nem lábújhegyen, meg kell tanulni, hogy talpal. De mindig ugye erre a ballerina mozdulatszerűen próbálnak, és ugye pont ezért az a koptató rész ide van rakva, és ez nagyon tartós, tehát ez tényleg nem kell havonta cipőt vásárolni, hanem akkor vásárolsz 3-4 havonta egyet, mert egyébként is kell menni a lába, de nagyon tartósak és nagyon minőségűek.